Cazzo! Egy gombóc 2 euróba kerül. Magyar árak. Júlia tényleg soha nem lakott itt. Sziasztok, megérkeztünk Verónában, nagyon jó idő van, és már így gondolkoztunk útközben, hogy mit is ehetnénk, hát természetesen zselátót, úgyhogy kinéztük az egyik legjobb helyet itt Verónában, úgyhogy elmegyünk oda. Itt már amúgy nagyon régen jártunk, már talán nem is emlékszem rá, hogy hogy néz ki pontosan a belváros, úgyhogy ezért gondoltuk, hogy eljövünk ide feleleveníteni a dolgokat, és nekem jó érzés itt lenni. Olaszországban mindig szeretünk idejönni. Jók a kaják, az emberek nagyon jó fejek, jól érezzük magunkat. Nézzük meg itt a WC-t, hogy fizetőse vagy nem. Vannak, aki esetleg nem látott volna még nyilvános nagyvárosi fizetős WC-t, akkor annak ajánljuk figyelmébe. Olaszországról beszélünk. Itt is vannak olcsó megoldások, vagy ingyenes megoldások, ilyen például a Starbucks vagy a McDonald's. Amúgy nagy általánosságban ilyen 70 centbe szoktak kerülni ezek a nyilvános WC-k. Átmegyünk a hídnak a másik oldalára, mert ott lesz majd a fagyizónk, vagyis a zselatéria, amit kinéztünk. Az előbb pedig felvettem nektek a legjobbra értékeltet itt a városban, de a mi számunkra nem az a legjobb, hiszen ott olyan fagyik vannak, hogy így föl van púpozva, és akkor szépen ki van díszítve. De ugye már beszéltünk nektek arról, hogy melyik a legjobb zselatéria. Hát az, amelyikben ilyen üstökben vannak, tulajdonképpen ilyen fém izékben vannak a fagyik, és ez azért jó, mert nem megy rá szennyeződés, por, bogarak, aztán folyamatosan egy hőmérsékleten van, mert ugye gondoljátok el, hogy amelyik így meg van púpozva, azaz a teteje az megmelegszik, az alja meg hideg marad. Az nem jó. Tehát ergo mindig friss a fagyi. Szóval mi most ebben a második legjobbra értékeltbe fogunk elmenni, mert számunkra itt a városban ez a legjobb. Igen, egész úton erről beszéltünk, ezt néztem, hogy melyik a legjobb zselatéria itt a városban, és higgyétek el, hogy ez lesz az. Másfél órányira vagyunk most Velencétől, és amúgy ez egy 270 000, körülbelül 270 000 lakosú város, de mégsem érződik annyinak. Ugye úgy kell elképzelni, mint mondjuk kétszer egy Győrt, de úgy eloszlanak az emberek. Még a turistákból sem mondanám azt, hogy olyan sok van, tehát élvezhető. Meg ezek a kőből épített szép házak, de azokról majd később beszélni fogunk, de tényleg most a legelső nem a város, hanem az, hogy lehűtsük magunkat. Megvan a fagyi. Oda nézzetek. Az enyém is itt van. Én 3 gombócot kértem, a Merci meg 2-t. Igen, elkezdtem videózni, aztán szóltak, hogy nem szabad, úgyhogy nem tudtuk felvenni, de ilyen szép nagy üstökben voltak a fagyik, jó hideg, finom, krémes, nem vizes, hanem joghurtos, narancsos az enyém, és mi volt még? Banános. Ja igen, banános. Én pedig citrom, narancs és sós mogyoró. Jó nagy adag, nem így lekaparják a kanálról, hanem ráteszik rendesen ezt az egy gombócot. Egy gombóc 2 euróba kerül. Magyar árak. Úgy hallottuk, hogy ott is már jó drága. Milyen jó itt a Adige partján eszegetni ezt a finom gelátót. Nagyon jó, itt vagyunk az árnyékban, de amúgy a városban sincs meleg, hiszen nagyon közel vannak egymáshoz az épületek, és jó árnyékot adnak a kis utcákra. Na itt volt, köszönjük a fagyit, nagyon finom volt, és látjátok, nem mindig azok a jó helyek, amik a belvárosban vannak és fel vannak hype-olva, hanem inkább ezek a kis helyek, ezek a kis családias helyek. Én közben még küzdök a citrommal. Isteni finom amúgy. A küzdést azt nem úgy értettem, hogy szar. Igen, mert itt meg kell kóstolnotok ezen a helyen a sorrentói citromot. Egyik legjobb Olaszországban. Extra nagyon.
Amikor átsétáltunk ezen a Ponte Pietra hídon, akkor nem is gondoltuk volna, hogy Krisztus előtt 100 körül épült. Szóval egy roppant régi hídról van szó, a legrégebbi amúgy itt a városban, és ez is, mint meg annyi más, a II. Világháború alkalmával robbantásra került, lerombolták a németek, és 1957-ben került újjáépítésre, és újra a régi pompájában van. És a hídon lehet is látni, hogy melyik részét építették újra. Na, hogyha ti most arra gondoltok, hogy ezt a fehéret, akkor nem, rosszul gondoljátok, ez a tégla része, ez az új. Ugye a baloldali része, a világosabb része az kőből van, tehát ez egy kőhíd volt eredetileg, és ugye a II. Világháborúban, amikor a németek robbantottak, akkor az egy része az elpusztult neki, és aztán úgy építették újra az egész hidat, hogy a folyóból kihalázták az eredeti köveket, azért láthatjátok félig, meddig az eredeti pompájában. Hogy ne csak beszéljünk róla, így néznek ki ezek a kis virágos kiülők, a gyönyörű szép színes házakkal. Ez pedig a Szent Anasztázia gótikus templom, ami a legnagyobb a városban. Csomó helyen látunk ilyen pizzás kis ablakokat, ahol lehet szelet pizzát is venni. Ilyen 3 és 4 euró körül van egy szelet pizza, attól függően, hogy milyen a feltét rajta. Szerintem ezek a helyek amúgy drágák. Ez pedig, ahova éppen bekanyarodik a vonat, és árusítanak a Piazza delle Erbe, ami az ókorban is már egy piactér volt, és ez most is úgy látjátok, hogy megőrizte a hagyományokat, mert tele van árusokkal, középkori reneszánsz házak vannak körülötte. Ez a torony pedig a Torre dei Lamberti, ami a városnak a legmagasabb tornya. 84 méter, és éppen most kong, mert 5 óra van. Ez pedig itt mögöttem Szent Márk oroszlányának az oszlopa, mert amelyik város a Velencei Köztársasághoz tartozik, ott megtalálható ez az oszlop. A térnek pedig most ezen az oldalán, ott ahol a torony van alatta, reneszánsz freskók találhatóak, amik körülbelül 500 évesek, de annak ellenére egész jól megmaradtak. Jó, most valamelyik le van pattogzódva, de tisztán kivehető, hogy mit akartak annak idején ábrázolni. Most menjünk be ide a piac részre, nézzük meg a portékákat, hogy miket árulnak. Hát igazából mindenfélét. Olasz dolgokat, meg kínait. Emlékszem, mikor először jártunk Velencébe, akkor mi is vettünk valamilyen maszkot magunknak, és ez azóta is megvan, azt azóta is őrizzük, és nagy becsben tartjuk. Valaki megmosakszik a jó kis üssétő vízből, valaki meg inni fog belőle. Pont mondtam, hogy milyen kár, hogy nem hoztunk vizet, de szerencsére van. Mondjuk ezt már megszokhattuk, mert csináltuk a velencei videót, és ott is volt. Keressük itt most a régi kereskedők épületén, ezen a falon volt itt egy ilyen hosszmérték, egy régi középkori hosszmérték, és azt keressük, hiszen az alapján kellett a hosszt mérni, és hogyha valaki attól eltért, azt megbüntették itt a piacon, csak nem találjuk. Pedig itt van egy ilyen
kőbe vésett hosszmérték, és azt használták régen. Szerintem megvan. Van itt több olyan kővésés, ami hosszot jelölhetett. Lehet, hogy ez lenne az itt. Ja nem, itt van. Lehet, hogy ez az. Nem tudom. Olyan nehéz megtalálni ilyen dolgokat, de ez tök izgalmas amúgy. Ti gondoltátok volna, hogy itt ez a hivatalos verónai hosszmérték? Ez egy körülbelül, hát mennyi? 60, kb. Ilyen 50-60 cm hosszú kőbevájt ilyen kis hosszmérték. Megnézzük Júliának az erkélyét. Elvileg még a házába is be lehet menni, a szobájába is, ahonnan ugye az erkély nyílik. De nekünk most elég az, hogy innen megnézzük. Mondjuk, hogyha stílusosak szeretnénk lenni, akkor csak a Mercit fizetném be, ő menne oda fel, és innen lentről kiabálnék neki. Ez itt a leginkább nem turista látványosság az olyan értelemben, hogy nem tartozik a városhoz, hiszen azt vettétek, hogy Júlia egy kitalált személy volt Shakespeare által, és soha nem lakott itt ebben a házban, és ez az erkély se volt mindig itt. Egyszerűen ezt a házat átalakították a 20. században, egészen pontosan a 30-as években hozták ide ezt az erkélyt, és szerelték rá, és építették rá a házra, és a kreált történet köré építették fel a díszletet, és mi most ebben gyönyörködünk, és ezt lehet itt megnézni. Amúgy Júlia tényleg soha nem lakott itt. Viszont van egy Júlia szobor, hogyha már annyira belemerülünk itt a Rómeó és Júlia történetébe, amire azt tartják, hogy a jobb mellét megfogva a szerelemben szerencséd lesz. Egyébként már többször kellett a szobrot javítani, mert annyira csöcsörézték. Annyi hozzátartozik még az igazsághoz, itt Veronában valóban volt 2 darab család, a Capuletti és a Montecchi család. Júlia családja volt a Capuletti, Rómeói a Montecchi, és valóban viszályban, valóban ellenséges viszonyban álltak egymással. És azóta is írnak leveleket Júliának, meg küldenek, és erről készült is egy film, a Levelek Júliának. És ez pedig már itt a római birodalom egykori legnagyobb amfiteátruma. Hát biztos, hogy szebb napokat is megélt már, de még így is lenyűgöző a látványa neki. A fénykorában, amikor 2000 évvel ezelőtt ezt megépítették, akkor 30 000 ember befogadására is képes volt. Ma jelenleg már csak ilyen 15 000-en férnek be. Vadállatviadalokat és gladiátor harcokat tartottak itt bent. És volt egy hatalmas nagy földrengés, ami ezt a külső gyűrűt, aminek már csak egy része van itt, és szárként nevezik meg, lerombolta a földrengés. Ez körülbelül 1100-as évek környékén volt, és azóta néz így ki ez az amfiteátrum, de nem tudom, nekem annyira tetszik még így is, és van itt egy szép nagy tér, le lehet ücsörögni ott középen, vannak fák, ez is marha jó. Itt van egy random étterem a téren. A Margarita 7,50-be kerül, a Romana 9, és a Quattro Formaggi ugye a 4 sajtos, ez 12. Itt sincs egyébként olyan vészesen drága ára ezeknek a pizzáknak, pedig elég központi helyen van, viszont biztos, hogy nem fatuzzelésű kemencéből van. Ez nagyon jól néz ki, de tényleg, hogyha az ember bárhova elnéz, akkor mindenhol talál valami érdekességet. Akár legyen egy emléktábla, akár legyen egy freskó a falon, egy régi épület, tényleg bármi. Ezért is szeretünk ide eljönni, mert hát Olaszországban mindenhol megtalálható a történelem, meg nem is gondolná az ember, hogy miket talál. Például ez a vízmérték is most lehet, hogy valakinek nem számít, vagy hosszmérték. Igen, bocsi, de hát nekünk ez egy felfedezés volt. Bahia,
Azért ezzel a látvánnyal én nem tudom, nem bírok betelni. Ez annyira szép, ahogy itt sétálsz a főtéren, és ezek a házak, ezek a régi épületek, templomtornyok, harangtornyok. Nem tudom, nekem ez az olasz életérzés, amit annyira imádok. Meg persze a pizza. És van egy érdekesség még a téren, a szégyenoszlop. Nézzétek, van itt ingyen wifi is a téren. Ha valaki szeretne, akkor rá tud csatlakozni, és akkor most keressük meg azt az oszlopot. Azelőtt a kút előtt, ahol előbb ittunk, és megmostuk az arcukat, itt van ez a szégyenoszlop. És ez összefüggésben van azzal a mértékkel, amit mutattunk nektek, hogy a csalókereskedőket ide kötözték ki, adócsalókat is, meg hát azokat az embereket a középkorban, akiket meg akartak büntetni. És ez szerintem egyáltalán nem volt jó látvány, hiszen ez a tér tele volt emberekkel annak idején, és gondoljátok el, hogy egyetlen egy emberként itt kikötözve léve azért nem egy kellemes érzés. Lassan visszaérünk az autóhoz, szerintem amúgy a legjobb helyen álltunk itt a kicsit kijjebb eső részen, nem is volt olyan drága. Mennyit fizettünk összesen? Felkerekítve 8 eurót itt a majdnem 4 óra parkolásért. Amúgy van itt egy parkolóház a közelbe, ott 20 percenként 1 eurót számolnak el, úgyhogy mondjuk úgy, hogy sokkal kedvezőbben jöttünk így a 4 órával. Meg is érkeztünk a szállásunkra, ez egy kis autentikus, 2 csillagos hotel, itt a külvárosi részen, és már rögtön van itt olívafa, nézzétek meg, illetve rozmaring, meg levendula, és gyönyörű szépek. Nagyon jó az éghajlat, imádják ezt a fajta hőmérsékletet ezek a növények. Igen. Amúgy ez egy ilyen agriturizmo, egy ilyen parasztház, tehát gazdálkodnak itt, mint látjátok. Szóval akkor ezt rosszul értelmeztem, ezt a 2 csillagos hotelt, ugye, a Google szerint? Hát eléggé. Ugye valamit a Google ki kell, hogy írjon, de egyébként ez tényleg egy ilyen gazdálkodás. Van egy parasztház, szobával és gyönyörű szép kerttel. Itt van a szobánk, az 5-ös legfelső emelet. Ilyen szép, takaros kis szoba. Tomi már pihizik, nézi az éttermet, amihez azt mondta, hogy gyalog is el lehet sétálni. Milyen érdekes széket. Ráülök a lócára. Kényelmes? Amúgy nem rossz. Mutasd már. Kicsit kihúzva kell rajta ülnöd, mint valami karnyelő. Azért nem mondom, hogy egész este itt lehet rajta ülni. De nézd meg. Kicsit így kihúzva kell ülnöd. Bevágni? Nem, hanem igazából úgy ült, mint egy karnyelő. Tehát most, hogyha így csinálnék, belenyomna egy kardot így ide a számba, biztos, hogy így lemenne. És semmi bajom nem lenne. Közben levisszük a házi néninek a jégakokat, mert holnap be akarunk menni a boltba vásárolni, és hiába elektromos a hűtőtáskánk, azért mi, főleg, hogyha ilyen 30 fok fölött van, akkor szoktunk egy 2-3 jégakut beletenni, mert nem szeretnénk, hogy megromoljon a finom étek, amit veszünk. Ezek a finom illatok. Levendula, rozmaring, fantasztikus. És az a jó, hogy a hely az nincs olyan messze, simán el tudunk gyalogolni. Körülbelül 400 méter a szállásunktól, tehát hogy pont jól fog esni majd a kaja utáni séta visszafelé. Meg is érkeztünk, és a Tomi azt mondta, hogy ha lehetséges, akkor megkóstolja az itteni specialitást, ezt a verónai lóhúst, de csak egy kis adagban, mert mint mondtuk, pizzát szeretnénk enni. De hát, ha megengedik, hogy egy ilyen negyed adagot azért mégiscsak meg lehessen kóstolni. Megengedik, igazából a kérdés az, hogy lehet-e rendelni. Hol szeretnél ülni? Gondolom bent.
Vagy? Hát nekem kint is jó. Nézzük meg, hogy milyen bent, és akkor utána, hogyha nem jó, akkor majd kint. Ciao, buonasera. Itt van a kemence. Látjátok? Fatüzelésű. Azért többen vannak. El vagyunk ide dugva, és a szőlőbe ülünk, és marha jó. Grazie. Jó helyünk van, itt vagyunk a 100-as asztalnál. Most kitalálták azt, hogy nem lehet kis adagot rendelni ebből a való húsból. Igen. És egyszerűen nem is Mert értem. úgy értették, hogy egy nagy adagot megosztani kis adagokra, mert nem tudnak sokan angolul. Na mindegy, ez itt az étlap, ezen a tableten van, és akkor olyan 8 és 13 euró között vannak a pizzák. Tehát ha már úgy jól meg van pakolva, az 13 euróba kerül. Az azt jelenti, hogy például egy ilyen szarvasgombás, sonkás, paradicsomos Hoppá, pizza. várjál, szarvasgombás. Igen. Tehát szarvasgombás, érted? Tehát, hogy az egy nagyon drága alapanyag. De úgy átlagban a 10-en fölül van egyébként a sima, tradicionális, klasszikus pizza Igen. ára. Igen. És most nem nyertél. Akkor elvesztettem, alálőttem igazából, én azt gondoltam, hogy ilyen 8-9 euróért fogjuk enni De a várjál jobbfajta csak, pizzákat. mert ezek a speciálisak voltak, viszont hogyha most itt végig görgetem a tradicionális pizzákat, ezek 7 eurótól 12 euró. Mivel? Van Weisswurstos kolbász? Mivel? Sült krumplival. Édes Tehát mustára? ez olyan pizza, hogy a pizzán van, Weisswurst? igen, és van rajta még, Ziersensenf? igen, és van rajta még pomfrit, tehát Sült krumpli? Sült krumpli. De ő neki kéne rátenni köris sült krumplit, ilyen ketchupra, amikor rászórják a De köriszószt. ez érdekes, ilyet még soha nem láttam, sőt azt gondoltam, hogy az olaszok allergiásnak és harapnak az ilyenre, de valószínűleg, hogy már így annyira kiépült ugye a németekre, hiszen német nyelvű étlap is van, hogy már ilyen Lehet, hogy az olasz morbid étlapon... dolgokkal is kedveskednek. Amúgy szerintem lehet, hogy az olasz étlapon nincs ilyen, nem? Tehát, Lehet. hogyha átállítanád olaszra a nyelvet, akkor ott szerintem az olaszoknak nem teszik oda a sült krumplis pizzát. Lehet. Azért én csalódott vagyok most. Azt hittem, hogy majd meg fogjuk tudni kóstolni ezt a lópörköltet, ezt a vörösboros lópörköltet, és egyszerűen nem hoznak nekünk kis adagot. Viszont nyilván csak meg akartuk kóstolni, nem abból akartunk jól lakni. Nem tudom. Szóval kicsit olyan vegyes érzéseim vannak. Most, hogyha a pizza sem lesz olyan, amilyen az elvárás, amilyen jókat szoktunk itt tenni, akkor nagyon csalódott leszek szerintem. Na hát teleltük magunkat, és amúgy nagyon finom volt, igazi olasz fatüzelésű pizza. Szóval, hogyha erre vágytok, akkor gyertek, de hogyha kevés emberre vágytok, akkor ide ne gyertek, mert ez hát sajnos turistás, de nekünk most ez volt a legjobb értékelésű a közelünkbe, és gondoltuk, hogy akkor ide elsétálunk, és akkor kipróbáljuk. Hát amúgy ez szerintem fantasztikus volt ez a kaja, nekem mindenfajta tekintetben megfelelt ez a pizza. Amúgy azt néztük, hogy a Mercivel konkrétan ugyanazt rendeltük, ugye ő kért egy capricciózát, én egy quattro stagionit, az övén el voltak szépen szektorokra osztva, a feltétek, az enyémben meg így össze volt szórva, de hát nagyon jó volt, nagyon extra volt. Hát ennyi lett volna ez a verónai kis kiruccanásunk, ez a verónai napunk, hogyha tetszett a videó, ott egy cica. Cazzo! Szóval, ennyi lett volna ez a verónai napunk, hogyha tetszett, akkor iratkozódjatok fel, nyomjatok egy lájkot, a tehénkolompot, az alpesi kolompot sem felejtjétek, és a Discord csatornára csatlakozzatok, hogy tudjunk beszélgetni egy jót. A következő részben találkozunk. Sziasztok, ciao ciao! Until we crashed and burned.